Megmutatom. Kézkrém mindig van nálam, ez speciál a Nivea-nak egy kézkrémje, ez meg éppen mindig olyan, amit lekapok elsőre a polcról a drogériába, tehát hogy ezzel annyit nem szoktam foglalkozni. Ez egy nemrég újított, vagy kitalált, feltalált dolog. Aquatermál, a Vichyre esküszöm szinte. 40 évesen, amikor már megjelenek rajtunk az első ráncok, akkor már úgy érzem, hogy késő eltüntetni őket, hiszen akkor már teljesen hiába való, felesleges. Nagyon-nagyon szeretem a Lancome termékeket, amit én tapasztaltam, hogy olyan anyagokat tartalmaz, ami hatására valóban nem mondom, hogy üdébb az arcom, de nem érzem. Nem érzem reggelente például a fáradtságot, annyira nem veszem észre az arcomon, segít ezeket kiküszöbölni, olyan, mintha tényleg megőrizné, megóvná azt a fiatalságot még a bőrömben, amivel együtt születtem. Én nagyon szeretem, hogyha azért egy kicsit a szemöldökömnek a formája, vagy a színe, az íve rendben van, akkor ugye használok egy nagyon jó szemöldök ceruzát, ugye van egy kis kefe a végén, illetve hogyha ezt az ember egy picit rosszabbul viszi fel, akkor el lehet dolgozni. Ha az ember lánya viszonylag csupaszon születik, tehát alig adatott meg neki például szemöldök, ami ugye az arc karakterét egy kicsit sajnos hát így nem tudja kiemelni, ezért én ezt meghosszabbítom, tehát szemöldököt majdnem mindig egy picit rajzolok magamnak és fésültetem. Kellett egy olyan alapozót találnom, ami nagyon jól fed, egész nap nagyon jó fedőhatást biztosít az arcbőröm számára. Most éppen a Vichynek az egyik alapozóját használom. Nagyon szeretem ezt a Clinique alapozó krémet. Hogyha már van nálunk alapozó, akkor kell, hogy hozzá legyen egy porpúder is. Van nálam egy pirosító, ami szintén megkes, ez most ez a legújabb kollekcióból van, ez az átmenetes. Szeretem az ilyen bronzosabb színeket inkább. Illatfüggő vagyok, tehát illat nélkül sohasem nem mennék el, viszont abból igyekszem a legkülönlegesebbet beszerezni, ezért Andalúziában Antonio Banderas márkáját vettem meg. Van nálam parfüm, ezt például most kaptam a szülinapomra egy-két napja az egyik barátomtól. Nagyon jó illata van, ez a Lolita Lempicka nevezetű parfüm. Nem az a jó dolog, amikor messziről érzem valakinek az illatát, mert akkor nem arra figyelek fel, hogy ő milyen típusú ember lehet, hanem az illatra figyelek fel. Nekem a színe már bevált Yves Saint Laurent-től. Ez nekem fontos, hogy egyedi legyen. Nagyon vicces, szenvedélyes, hát olyan andalúz illat. Körömlak mindig van nálam. A Carmex. A cseresznyés Carmex, ennélkül sehova. Szájfény. Az, ami nélkül még egy lakatlan szigetre sem mennék el szívesen. Nincs olyan nő, aki egyetlen egy terméket tud kirántani a táskájából, amihez mindig ragaszkodik, hiszen minden nő mindenhez ragaszkodik. Szerintem akkor szájfény nélkül nem indulok el.